Hogyha tengeri malacokra koncentrálunk, akkor én egy dolgot emelnék ki, hogy úgy látom, hogy nagyon sokszor egy picit tévhit övezi a tengeri malacokat. Kétféle megközelítés van, amit te említettél az elején, hogy a tengeri malac egy nagyon érzékeny állat. Ezt ugye cáfolom, tehát nem érzékeny, vannak szükségletei, ezt ki kell elégíteni ahhoz, hogy egészséges, boldog, hosszú életű legyen. Ugye a másik véglet az, amikor azt gondolják az emberek, zömmel tájékozatlanságból fakadóan, hogy a tengeri malac az egy végtelenül igénytelen állat, tehát hogy betesszük egy icipici ketrecbe, adunk neki néha vizet, vagy azt se, inkább csak zöldséggyümölcsöt, meg egy kis magot, mert hát előrő azon. Hát sajnos nem. Tehát, hogy én azt szeretném kiemelni, hogyha bármilyen állatfajt akarunk tartani, jelen esetben mondjuk tengeri malacot, akkor végtelenül fontos, hogy nézzünk utána először annak, hogy az adott állatfajnak milyen tartási, takarmányozási és egészségügyi igényei vannak. Egészen elmenve odáig, hogy számszakilag ez hogy néz ki, mennyibe kerül egy havi költség tengeri malac esetében, szína, táp, orvosi ellátás, hogyha valahogy azt bele tudnánk ültetni a köztudatba, hogy ő nem egy igénytelen állat, hanem ugyanúgy rendelkezik mozgástérigénnyel, tehát hogyha veszünk egy icipici ketrecet, amiben a tengeri malac nem tud mozogni, akkor ugyanolyan mozgásszervrendszeri problémák fognak felmerülni, mint egy 20 éven keresztül ülőmunkát végző embernél. Azzal a különbséggel, hogy az ember sokkal korábban fog reagálni, mert nyilván jól felfogott érdeke, hogyha fáj a háta, akkor szóljon, megoldást keres. Nyilván a tengeri malac ezt nem tudja reagálni, ő adott esetben például egy kicsi tartóhelyen lassan, de biztosan sorvadni fog. A szó szoros értelmében és pszichés értelemben is. Végtelenül fontosnak tartom, hogy ez egy társas állatfaj, társas kötelékben él. Mi emberek nem vagyunk társak a tengeri malacnak. Tehát mi inkább egy ilyen közegmegosztó faj vagyunk. Nekik megetetjük őket, szeretgetjük őket, gondoskodunk róluk. A tengeri malacnak tengeri malactársra van szüksége, ugyanúgy, ahogy nekünk, mint társas fajnak is embertársa van, ahhoz szükségünk, barátokra, családra, stb. Tehát, hogyha ezeket a nagyon alap dolgokat figyelembe vesszük tengeri malactartóként, vagy kezdő tengeri malactartóként, én azt gondolom, hogy akkor lesz igazán sok örömünk ennek az állatfajnak a tartásában. Ha ezeket ignoráljuk, akkor nyilván lesz egy csomó negatív élmény, és nagyon-nagyon sokszor lelkiismeret furdalás, mert alapvetően az emberek nem gonoszak, és nem szándékosan akarnak rosszat egy tartott állatnak, csak a tájékozatlanságukból adódóan sokszor belekerülnek egy olyan csávába, ahonnan már nem tudnak kimászni, és ami a legrosszabb, hogy a tengeri malac sem tud kimászni, hiszen ugye ránk van utalva, tehát amit mi teszünk vele, neki az lesz az élete. Úgyhogy emiatt nagyon fontosnak tartom azt kihangsúlyozni, hogy mindenki előre tájékozódjon, megfelelő tartás technológia költségvonzatban, és hogyha erre mind úgy érzi, hogy ez menni fog, akkor vágjon bele ebbe a tartásba. Nyilván bárkinek lehet olyan élethelyzete, amikor ezt már nem tudja megoldani, most nem a Viszmajor szituációkra gondolok, csak hogy legyünk tekintettel arra, hogy egy élőlényt veszünk magunkhoz, ami felelősség, hiszen érez boldogságot, örömöt, fájdalmat, tud szenvedni, és szerintem erre tekintettel kell lenni, hogyha igazán felelős állattartónak gondoljuk magunkat.